Itt állunk egy másik fegyvergyűjtemény előtt, ez a valamikori Szovjetunió által gyártott fegyvereknek egy elég komplex gyűjteménye. Egy picit hadd szemezgessek belőle, a saját ízlésem szerint átadom neked a szót. Ugye a legkisebb között a Makarov pisztoly, ami egy elég különleges kaliberrel rendelkezik, aminek van egy különlegessége, amit nem jobban tudsz, van benne valahol még elrejtve egy kis acélmag, jól mondom? Az csak a hadiváltató lőszereknél található meg, mert mi olyan lőszereket használunk, ami kifejezetten ólommagvas, tehát nagyon szétterődik, de valóban ugye az áthatoló erő, illetve a megállító erő növelési szempontjából voltak olyan lövedékek, amikben elhelyeztek ilyet. Igen, és emlékszem, hogy volt egy golyó mellény teszt, amin részt vettem, amin külön kérés volt, hogy a Makarovot is megfogja, és bizony voltak olyan, jól emlékszem, NATO 3-as balisztikai besorolású lények, akik nem fogták meg a Makarovot, minden más meg igen. No, hát két dolgot hagyj emeljek ki ezek közül, az egyik az a nagyon híres Mosin Nagant, a más neven dióverő, aminek egy nagyon szép példánya látható, ráadásul szuronnyal ellátva, úgyhogy ez egy külön történet. Ugye a hurához, a klasszikus hurához általában ilyennel indultak neki a szovjet lövészek, és ha már a második világháborúról beszélünk, akkor szintén kiemelendő a híres gitár, aminek elég jó súlya, amely félkézzel nem bírom felemelni. Azért különlegessége, hogy a csigatárban volt olyan változat, amiben 72 lőszer fért, és a mai napig használják ilyen célokra. Az iraki háborúban az amerikaiak zsákmányoltak az iraki hadseregtől egy ilyen eszközt, rátettek egy red dotot, és ezt használták szobatisztogatásra, room cleaningre. Azt mondják, hogy gyorsan lő, elég sok lőszer fér bele, és igazából tök mindegy, hogy mit találnak el vele, ekkora tűzösség és ilyen lőszerátoltság mellett igazából mindegy, hogy a célt hányszor találják el. Úgyhogy igazából ez, amit látok itt, nyilván a híres AK-47-es, amelynek a kedvenc mondását, hogy is szól pontosan? Nincs lövészet AK nélkül. Így. Gyakorlatilag annyira híres maga a fegyver, hogy több államnak a címerébe is belekerült, sőt, feltörekvő és terrorista szervezetek, mint például az Iszlám Állam, illetve a Boko Haram is használta gyakorlatilag logóként, vagy azonosító tárgyként, és hát a híres SKS Simonov, amely sokáig a tisztelgőknek a fegyvere volt, és az SVD Dragunov szinte egy olyan dolog, amit nem lehet kihagyni. Mit felejtettem ki? Az RPK golyószórót, ugye, ami ugye AK-król szintén egy kicsit későbbi gyártású, gyakorlatilag összevetjük a kettőt egymással, lehet látni, hogy szinte ugyanaz a kettő fegyver, semmi eltérés nincsen, azonban a csőnek az átmérője, a csőnek a hossza, illetve a push kialakítása eltérő, hiszen más feladatot szolgál, illetve maga az állványzat ugye biztosította azt, hogy nagyobb tűz gyorsasággal biztosan fogják a célokat, ugye bizonyos terület szórására alkalmas volt. Ez mai napig használatos fegyver, ugye, és a legjobb, amit mondta, az a PPS-nél, hát ugye most is látjuk aktuális, ugye, hogy a orosz-ukrán háborúban bizony láttunk Mosin Nagantokat és PPS-eket is a kezdeti időszakban. Abszolút, abszolút. De nagyon érdekes, hogy ugye a géppisztolynak a lőtávolsága és különösen a PPS-nek a kialakítása nem teszi lehetővé nagyon komoly, pontos lövések leadását, bizonyos lövésszám után pláne, viszont arra, hogy egy ilyen lefogó tüzet leadjon bele az ember, még továbbra is ideális. Így van, kis területen belül meg szinte mindegy a szórásként, valahol eltalálja az embert, akkor egy 762-25-ös lőszer bizonyos romboló hatással bír. Így van. Úgyhogy igazából ami miatt tudnám ajánlani az egész az, hogy ilyen teljes körű és széles körű fegyverválasztékot nagyon ritkán lehet látni Magyarországon, és ugye az SVD, mint mesterlövész puska, meg egy külön ritkaság, úgyhogy aki szeretné látni, a sok szeretettel látjuk itt az Enlőtéren. Én megköszönöm szépen dr. Sompúti Bálintnak, biztonságpolitikai szakértőnek, hadtörténésznek azt, hogy segítette itt a tevékenységünket. Szívesen. Köszönöm szépen a meghívást!